Hope for more. Hope for more. This is actually, you know, the topic of our Summer Institute. Áldás reményében, még több áldást remélve, ahogy tudjátok, ha megengedik a kettelezést, ahogy tudjátok, ez a nyári akadémia témája. At least of the tune-ins and the small groups and several other programs. A tune-ineken, a reggeli programokon és más további programok keretében. Now today, this evening, we reflect on hope for more blessings. A ma este témája pedig a még több áldás reménye. What does blessing mean? Mit akar az áldás? We know the word bless you when we sneeze. Tudjuk azt, hogy mondjuk mi magyarok nem bless you-t mondunk, azaz áldás neked, amikor tüsszentünk, de más helyzetekben használjuk. Or in Germany and even in America, some say Gesundheit, so it means health. Ugye mi magyarul azt mondjuk, hogy egészségedre. Now, we sometimes as well assign an email, or we say, when we say goodbye, blessings. Gyakran írjuk azt egy e-mail végére, hogy áldás neked. Well, let's go to the bottom of this and see whether it's worth wishing real blessings or not. Nézzük meg, vizsgáljuk meg alaposan, hogy valóban van-e értelme áldást kívánni. And what is blessing? Mi az áldás? One aspect of blessing can be just happiness. Például az áldás egyik aspektusa lehet a boldogság. But happiness is a tricky thing. Tehát ez egy kicsit trükkös. At the cathedral in Basel, let's try to find the right button. Okay. Egy pillanat türelmet és lesz kivetítés. Let's make it a little bit more, whatever. Yes. Now it should be, can you put it a little bit bigger? Yeah, it's fine. It's a big cathedral, so just imagine that it's bigger. Ez a bázeli katedrális, azt képzeljük el, hogy most ott vagyunk és ott történik a prédikáció. At the cathedral in Basel, where I come from, there is a wheel of happiness. A bázeli székesegyházban van egy középkori, kőbe vésett szerencsekép. A medieval wheel of stone, of course. Ez egy rózsa ablak, ami kőből van At kivéselt. the very top, you see a very lucky person. És a tetején látok egy különleges személyt. Perhaps a rich citizen, Az is lehet, hogy egy gazdag polgár, or a successful musician. sikeres zenész is lehet. No, of course. I'm sorry, musicians as well, the dancers here, welcome all the dancers, are in the Middle Ages on a different social level. De hát sajnos ez nem így lehetett. Akkor a középkorban, amikor a székesegyház épült, akkor a zenészeket, a táncosokat nem egészen a mostani But megtisztelés. today it would be a successful musician, of course. De mondjuk a 21. században ők a sikeres zenészek lennének. Do you as well dream to be at the top of a fortune? Esetleg mi is arról álmodozunk, hogy milyenek a szerencsekeréknek a tetején állunk. Surely there are many things you're dreaming of. Bizonyára nagyon sok mindenre vágyunk. Enough money, even as a musician. Akár zenészként is, hogy legyen elég pénzünk. A good partner, a good family. Legyen társunk, alapítsunk családot. A fancy car, as we see them in Tokaj. Tokajban látszik sok szép autóz utakon, hogy esetleg mi is egy ilyet vezethessünk. Maybe a house of your own. Saját házunk Or legyen. if you're less bourgeois, Vagy hogyha nem ennyire nagyra vágyó az ember, interesting friends, taking part in the cultural life of a city. akkor mondjuk vehessünk részt kulturális programokban, a városnak az eseményeiben, And so on and so on. és a többi, és a többi. But at the top, the position at the top of the wheel of fortune is quite unstable. De itt a szerencsekerék tetején lenni meglehetősen bizonytalan a helyzet. Up there, it feels actually like this. Körülbelül így érzi magát az ember. Like a roller coaster. Mint egy hullámvasuta. Now, in the Middle Ages, A középkorban the goddess Fortuna
Fortuna istennője. We know her from Carmina Burana. Ugye Karl Orffnak a Carmina Buránájából már ismerjük őt. Was depicted on a quite unstable position on the ball. Meglehetősen instabil helyzetben, egy gömbön állva mutatták be. Now this poor lady is as well a little bit cold here for the lady. Let's see. She is in quite an unstable position. Hát itt sem túl stabil a helyzet, amit felvesz a szereplő. Yes, Fortuna is in danger. Fortuna, a szerencse istennője veszélyben van. On the wheel of fortune, I don't know what happened here, but okay. There we see, is it somehow doing things? Are you pushing, Mark? A Mark is lépeget, azért nem stimmel. Mark, go back. Menjél vissza már, kérlek. It's not you, it's not working. Can you try again to install? Megpróbálnád újra elindítani? I go here. Ez pont jó lesz. Thank you, Mark. You're excellent. Köszönöm, már kiváló vagy a lépegetésben. On the wheel of fortune, we see people rising and then falling again. Látjuk, hogy a szerencsekeréken egyszer fenn, egyszer lenn. Incidentally, the stone man has depicted himself both times. Igazából maga a kőfaragó mester belefaragta magát. You see the master's hat. Ezekbe a művekben, mert hogy látjuk a kőműves sapkáját. And you know, today a stone man makes the stone mason would be categorized as an artist. És tulajdonképpen ma egy kőműves, aki kőfaragással foglalkozik, az művészetnek minősül. Artists know very well what happiness and misfortune mean. Maybe this was the message of the wheel here. A művészek nagyon is jól tudják, hogy a szerencse fordlandó, és hát lehet, hogy pont ez volt itt az üzenet. Happiness is unstable. A boldogság az instabil. Inner happiness is also unstable. A belső boldogság is lehet labilis. We will come to this, but you know, now the Olympics have taken place. The Olympics. Ugye tudjuk azt, hogy éppen most zajlanak az olimpiai játékok. We know an Olympic champion. Ismerjük személyesen egy olimpiai bajnokot. And his head has stood there at the top, and the gold medal was around my neck. Azt mondta nekem, hogy ott álltam a dobogó csúcsán, amikor a nyakamba akasztották az aranyérmet. I should have felt totally happy. Abszolút boldognak kellett volna lennem. Yes, somehow I felt happy. De valahogy nem voltam az. But at the same time, one thought was in my mind. Az futott végig az agyamon. What am I going to do now with my life? Most mihez kezdek az életemmel? I should be 100% happy, but I'm not. 100%-ban boldognak kéne lennem, de nem vagyok az. So, happiness is unstable. A boldogság labilis. In the Bible, a Bibliában we read about blessing. Olvasunk az áldásról. Now, this might mean something different than just happiness. Lehet, hogy az áldás azért egy kicsit többet vagy mást jelent, mint csak a boldogság. Blessing doesn't exclude success. Igazából az áldás nem zárja ki a sikert. But it doesn't depend on success. De az áldás nem is függ a sikertől. What is blessing? Mi az áldás? This would mean something different than just happiness, yes? Abban egyetérthetünk esetleg, hogy ez nem csak a boldogsággal egyenlő. And I would venture a hypothesis now. Van egy hipotézisem. We experience blessing when we are connected to God. Akkor tapasztalunk meg áldást, amikor Istennel vagyunk kapcsolatban. Then we can stand or lie. Let's have the next picture, please. Or lie, yes. Akkor bárhol is legyünk a szerencsekerék pozíciójában. In any position on the wheel of fortune. Akár fent, akár lent. Dear friends, maybe you are now
switching off and thinking, that must come now in a church service. Lehet, hogy most így ki is kapcsolsz, és azt gondolod, hogy hát igazából itt egy Isten tiszteleten vagy, és majd az egyháztól fog jönni a boldogság. Now this guy, Beat, is a theologian, okay, he has to talk about God. Hát Beat teológus, neki úgymond kötelező Istenről beszélni. But soon the service is over. Hát mindjárt véget ér az Isten tisztelet. And let's then go to Goya. Minden után pedig indulás a Gólyába. Right, Goya is waiting. Hiszen vár a Gólya. But please listen to me for a few more minutes. Azonban még pár percig szeretném kérni a figyelmeteket. If it is true that life with God really means blessing and including happiness, then we should at least take some minutes and maybe even after the sermon to reflect on the fact that God is there. Hogyha igaz az, hogy az Istennel való élet boldogságot eredményez és áldást hoz az életünkben, akkor érdemes ezen elgondolkozni, hogy esetleg van ebben tényleg valami alapgondolat. Offering more than happiness. Hogy Istennél megtalálhatjuk a boldogságunkat. Now, what is exactly blessing? Mi is pontosan az áldás? It is, of course, a Hebrew word. Természetesen egy héber szóról van szó. And we want to honor the Hebrew thinking and the Hebrew culture here in synagogue. Egy zsinagógában, egy korábbi zsinagógában állunk, és szeretnénk emiatt a héber gondolkodást és a héber nyelvet tiszteletben részesíteni. What exactly is blessing? Mi az áldás? We can answer this question best if we ask the question, who is the blessings? Igazából ennek a kérdésnek a megválaszolásához egy másik kérdést is fel kell tennünk, hogy ki adja az áldást. Which God are we dealing with? Milyen fajta Istennel van dolgunk? Let's take another look at the wheel of fortune. Nézzük meg még egyszer ezt a szerencsekereket. When we read the Bible, we realize three things. A Bibliában 3 dolgot ismerünk fel. Firstly, you can go back, Mark. Először Thank is. you. Thank you very much. Firstly, God loves all people, wherever they are on the wheel of fortune. Isten mindenkit szeret, függetlenül attól, hogy a szerencsekeréken hol foglalja el a pozícióját. For God, status is not important. Isten számára a státusz nem fontos. But rather, if we push others away from the top, that's as well possible. De az már inkább, hogy esetleg valakit le akarunk lökni a csúcsról, hogy mi magunk sikeresek legyünk. Whether we are selfish or not. Önzők vagyunk-e, avagy sem. Even as musicians, you can push others. Zenészként is tudunk ilyet csinálni, hogy másokat lelökünk. Now it's written in the Bible, God will repay each person according to what they have done. A Bibliában azt olvassuk, hogy Isten mindenkinek a cselekedetei szerint But God does not look at the status of a person. Azonban Isten nem annak az adott személynek a státuszát vizsgálja. Where you are on this wheel, you know, God loves you. Attól függetlenül, hogy hol vagy a szerencsekeréken, Isten szeret He téged. doesn't love that you are or would push others away from the wheel or from the top of the wheel. Azt viszont nem akarja, hogy te mondjuk más csúcson levőt lelökjél. Secondly, Másodszorban, and this is now an amazing thing, és ez bámulatos, God enters the wheel of fortune. Isten saját maga belelép ebbe a szerencsekerékbe. He enters himself. Saját maga. Where does he go to? És ezt hol teszi? At Christmas, now we see the next slide. At Christmas, we see the wise men, having got a prophecy about the Savior, going to Herod's palace. Ugye azt látjuk, hogy karácsonykor mi történik, a napkeleti bölcsek ellátogatnak Herodes palotájába, mert azt hiszik,
hogy ott fog a megváltó megszületni. So they go upstairs, Felmennek az emeletre, thinking that their God or the Messiah should be born, of course. azt gondolván, hogy a messiásnak, a megváltónak ott kell megszületnie. But he's born there in a dirty stable. Ő azonban ehelyett egy istállóban születik. So on this side of the wheel. Nem a szerencsekerék tetején, hanem az alján. In a hymn in Philippians 2 we read, Azt olvassuk a Filippiekhez írt levél második fejezetében. Jesus Christ, who though he was in the form of God, but didn't grasp the equality with God. He didn't want to be or stay equal with God. Emptied himself. Very interesting. Emptied himself by taking the form of a servant, being born in the likeness of man. Mit olvasunk itt? Hogy Krisztus Jézus, ő Isten formájában lévén nem tekintette zsákmánynak, hogy egyenlő Istennel, hanem megüresítette magát, és szolgai formát vett fel, emberekhez hasonlóvá vált. Thus God in Jesus Christ comes to the bottom of our wheel of fortune, or rather to the bottom of our wheel of misfortune. És azt látjuk itt, hogy Isten Jézus Krisztus személyében a szerencsekerekünk aljára kerül, de még inkább úgy mondhatnánk, hogy a szerencsétlenségünk kerekének az aljára. And this means He loves us even when we are weak. Ez azt jelenti, hogy akkor is szeret bennünket, amikor gyengék vagyunk. Even when we fail. Akkor is, amikor kudarcot vallunk. Even if we have done bad things. Hogyha rossz dolgot követtünk el. If we are even far away from Him and don't believe in Him at all. Hogyha távol vagyunk tőle, vagy akár egyáltalán nem is hiszünk benne. We Christians believe in a God who does not rule but serves in Jesus Christ. Mi keresztények olyan Istenben hiszünk, aki nem uralkodik, hanem Krisztuson keresztül szolgál. And when you read the Gospel, you see many times how Jesus is serving the weak. És az evangéliumokban rendre látjuk azt, hogy hogyan szolgálja Jézus a szegényeket, a gyengéket. Where we are addicted. Akkor, amikor függők vagyunk. Ugye erről is hallottunk. When we are still wrongly polarized and want to get to the top of everything in the world. Amikor mindig rosszul polarizálunk, és mindenért a csúcsra akarunk törni. Jesus goes to the weak. Jézus oda megy a gyengéhez. And as a Jewish teacher, he goes to even the women. In those times, the women were not at the top. És zsidó tanítóként nőket szólít meg, és a nők akkoriban abban a társadalomban nem voltak a társadalom csúcsán. And honors them as nobody before, no teacher, no religious teacher before. És úgy beszél hozzájuk, ahogy soha egyetlen vallási vezető korábban. In the same psalm or hymn we read, and being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on the cross. Ugyanebben a Filippi beliekhez írt részben olvassuk, hogy emberekhez hasonló vált, és magatartásában is embernek bizonyult. Megalázta magát, és engedelmeskedett, mint halálig, mégpedig a kereszt halálig. God allows himself to be killed Isten by people. megengedi azt, hogy emberek meggyilkolják őt. He takes us out of death by going into the death himself. Kiemel bennünket a mélységből azáltal, hogy ő maga is lemegy a mélységbe. In the Bible we find an explanation from jurisprudence. És a Bibliában találunk erre egy jogtudományi magyarázatot. He pays with his death for our remotedness, being far away from God, which the Bible calls sin, or being against God. Halálával fizet az Istentől való eltávolodásunkért, amit a Biblia bűnnek, vagy Istentől való elfordulásnak nevez. Now, this is the end of the story, and we can go home. Ez a történet vége, mehetünk haza. Nobody is leaving, because Nem itt ér véget a történet. Jesus does not remain at the bottom.
Mert Jézus nem marad ott a mélységben, but he is raised from the dead. hanem feltámad a halálból. Yes. Beautiful Isenheimer altar from Matthias Grünewald. You should visit it when you are in Alsace, France. Amikor Elzászban, Franciaországban jár az ember, érdemes azt a múzeumot felkeresni, ahol ez a mű van kiállítva. Painted in the 16th century. Ez egy 16. századi festmény. The hymn of Philippians 2 continues. De itt látjuk, hogy megy tovább ez a himnusz. Therefore God has highly exalted him and bestowed on him the name that is above all names, so that at the name of Jesus every knee shall bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Azt olvassuk, hogy ezért fel is magasztalta őt Isten mindenek fölé, és azt a nevet adományozta neki, amely minden névnél nagyobb, hogy Jézus nevére minden tér meghajoljon, mennyieké, földieké és föld alattiaké, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr az Atya Isten dicsőségére. You see, it's actually very logical that there's a wheel of fortune, but now it's a wheel of blessing. Látjuk, teljesen logikus, hogy van ez a szerencse, de igazából ez az áldáskerék. And Jesus is going to the bottom and going up, because his Father is taking him up. És teljesen egyértelmű, hogy Jézus elmegy a legnagyobb mélységbe, és onnan utána pedig a legnagyobb magasságba, mert az Atya felemeli őt oda. Now what is blessing? Mi az áldás? When we join Jesus Christ, amikor csatlakozunk and we Jézus enter Krisztushoz, into this movement of him, és belépünk az ő mozgalmába, then we experience blessing. akkor tapasztaljuk meg az áldást. We experience the fulfilled life. Egy beteljesedett életet. Jesus says, I am the one who gives life. Jézus azt mondja, hogy én adom az életet. You see, he is in the circle of life. Ő benne van az élet körforgásában. It is God who created life, so Jesus is the Son of God, the giver of life as well. Isten, aki az életet teremtette és az életet adta, Jézusban teljesedik ki. A life that is, living and gushes like water, like the water fountain in front of the synagogue. Olyan életet ad, amely bővölködik, amely árad, mint például az a szökőkút, amely itt a zsinagóga előtt áll. How refreshing when it's so hot. We won't jump now into this, but imagine that's the water of life, which is refreshing and blessing. Ilyen frissítő, amit ilyen melegbe, főleg beleugrana az ember ebbe a szökőkútba, ez az, ami életet ad és felüdít. And Jesus gives the Samaritan woman water, and he says, my water is better than your water, it's the water of life. És a szamáriai asszonynak vizet ad, és azt mondja, hogy már pedig ebből a vízből soha többé nem fog szomjazni, mert ez az örök élet vize. And this water flows into eternity. Az örökké valóságba folyik. This means you will not remain at the bottom of the wheel, you will be brought to God. Ez mit jelent, hogy nem maradsz a szerencsekerék alján, hanem felemelkedsz és Isten jelenlétébe kerülsz. Now we have realized, next slide, we have realized this wheel of fortune is actually a wheel with Christ, a wheel of blessing. Igazából ekkor jövünk rá, hogy ez a szerencsekerék Krisztussal egyfajta áldáskereke. It's not longer about external happiness. Többé már nem a külső boldogságról van szó. When I'm with Jesus, I can be outwardly unhappy, but still be happy. Ha Jézussal vagyok, akkor ha bár kifelé lehet úgy, hogy boldogtalannak tűnök, belül mégis tudok boldog lenni. Like the monk Brother Lawrence, Itt van Lőrinc testvér, who worked in a kitchen in France, egy francia konyhán dolgozott. and he actually hated what he had to do in the kitchen day by day for many hours. Utálta ezt a munkát, hosszú órákon keresztül kellett a konyhán dolgoznia. But he said, what I'm doing for the love of God and loving my neighbors, and therefore I'm happy.
De azt mondta, hogy amit teszek, azt Isten szeretetéből és a fele barátaim iránti szeretetből teszem, és ezáltal boldogan megcselekszem. So we can be happy because we are blessed even if we are outwardly unhappy. Ezért lehetünk áldottak, mert ha kifelé boldogtalannak is tűnünk, attól még belül érezhetjük a boldogságot. Or we can say, I have so many faults. Vagy mondhatod azt, hogy annyira sok gondolatom van. I'm a guilty person. Sok hibám van, és bűnös ember vagyok. I have so many bad thoughts. Nagyon sok bűnös gondolatot dédelgetek. I have pushed others away from the top. És másokat pedig a csúcsról próbálok lerúgni. At least in my thoughts. Legalábbis gondolatban. But I can be happy and blessed because Jesus forgives me. Ettől függetlenül lehetek boldog és áldott, mert Jézus megbocsát nekem. He came down into my darkness and brings their blessing. Eljött abba a mélységbe és sötétségbe, ahol én voltam, és odahozta el az áldását. One other point. Van még egy megállapításom. The psalm or the hymn in Philippians 2 starts actually with these verses. A Filippi-beliekhez írt levél ezekkel a sorokkal kezdődik. Let each of you look not only to his own interests, but also to the interests of others. Have this in mind amongst yourselves, which is yours in Christ Jesus, and then the whole thing starts, who, though he was in form of God, became a servant, and so on. Mindenki ne csak a saját érdekeit nézze, hanem másokét is. Legyen meg közöttetek ez a gondolkodásmód, amely a tiétek Krisztus Jézusban, aki bár Isten alakjában volt, nem tartotta megragadható dolognak az Istennel való egyenlőséget, hanem megüresítette magát és szolgai formát öltött. Now comes a message which might be not so comfortable because it's about serving. Igazából most jön az üzenetnek az a része, ami lehet, hogy egy kicsit kellemetlen, mert itt a szolgálatról fogok beszélni. If we are going the same way as Jesus did, we are called to serve as well, to go to the bottom again and again. Hogyha Jézus útját követjük, akkor ő a saját példája után minket is arra hív el, hogy szolgáljunk, és újból emelkedjünk fel, és másokat támogassunk. Even you wouldn't receive such a blessing if you would say, I want to be on the top. Még akkor is, hogyha mi esetleg a csúcsra akarunk törni, ő azt tudja mondani, hogy igen, meg tudnak itt is áldani. Let Jesus take you into the dynamic of blessing, and this means as well the dynamic of serving. Engedd, hogy Jézus belevezessen téged ebbe a dinamikába, amiben beletartozik az is, hogy szolgáljál. What is the most exciting music piece you ever have played? Melyik a legizgalmasabb darab, amit valaha játszottál? Or for the dancers here, the most exciting choreography? Vagy a táncosokhoz szólván, ami a legérdekesebb koreográfia? What? Mi volt, amit játszottatok, táncoltatok? Mondjatok példát. Rite of Springs? Sibelius 4, whatever. No, it's 2. Whatever, no. Think of the most exciting artwork, music piece. Gondoljatok a legizgalmasabb zenei művekre, darabokra. A life with Christ is much more exciting. A Krisztussal letöltött élet még ennél is izgalmasabb. He helps you to serve. És segít nekünk He szolgálni. helps you to discover your gifts of serving. Segít, hogy felfedezzük, hogy milyen ajándékaink You vannak. don't have to join the Red Cross. Nem kell a Vörös You Kereszthez can csatlakozni. remain a musician or a dancer. Nyugodtan maradjatok zenészek, táncosok. But simply ask, make me a blessing. Egyszerűen kérd Istentől azt, hogy tegyen téged áldássá. Then we are taken into the dynamic of blessing. Hogy bevezessen téged ebbe az áldás dinamikájába. Jesus says many strange words which are matching with this message. Jézus nagyon furcsa szavakat, sok szót mond, ami illeszkedik He ehhez once az said, üzenethez. for whoever wants to save their life will lose it. But whoever loses life for me will find it. Például ilyeneket mondott, hogy
mert aki meg akarja menteni az életét, elveszti, aki pedig elveszti az életét, én értem, az megtalálja. And Jesus says his so-called beatitudes. Jézus mond úgynevezett boldog mondásokat is. Words of blessing, and they don't address the successful but the weak ones. Ezek az áldás szavai, és nem a sikeresekhez, hanem a gyengékhez szól. And you will find artworks outside with these beatitudes. Just take a moment and reflect. Blessed are the weak. Kint pedig találtok a különböző pontokon ilyen boldog mondásokat, amik ugye úgy kezdődnek, hogy áldott aki. Now, one final thought. És egy utolsó záró gondolat. We are invited to enter the wheel of blessing. Lépjünk be, meghívást kaptunk ebbe az áldás körbe. Many people are already in a blessing dynamic. Már sokan eleve ebben az áldás dinamikában élnek. They probably don't know it. Lehet, hogy nem is tudnak róla. Many people do good things and they are somehow blessed by God. Nagyon sokan tesznek jó dolgokat, és Isten megáldja őket. And then they might discover, they should, Lehet, hogy aztán felfedezik, that Jesus Christ wants to take them into even greater dynamic of blessing. hogy Jézus Isten még nagyobb ilyen áldás dinamikában Reveal vagyok. them who He is. Egy igazi kerékbe, ami áldás kerék. And there are many people who realize I'm not even yet there. És sokan felismerjük, hogy hát nem tartunk még így. I'm still stuck in the dynamics of the wheel of fortune and misfortune. Még mindig ez a szerencsekereke fennlent gondolkodásmódban vagyok ragadva. I'm talking about myself, saying I am not perfect at all. I do bad things, I think bad things. Én magamról is beszélek, én is követek el rossz dolgokat, a gondolkodásom is lehet hibás. I need forgiveness. Nekem is megbocsátásra van Or szükségem. there are people who have a fear of death Vagy például van olyan, aki halálfélelemben él. and asking what comes after death. És azon gondolkodik, hogy ez vajon mitől lehet. I need hope for more eternal life. Hogy mi jöhet a halál után, és hogy örök életre lenne szükségem, azt hogy szerezhetem meg? I need someone who redeems me. Valakire van szükségem, aki megvált engem. And the simple answer is it's not difficult to find it. És hát erre a kérdésre nem nehéz megtalálnunk a választ. We don't have to be super religious, Nem kell nagyon vallásosnak lennünk. a better person to encounter God. Nem kell jobb személynek lennünk, jobbá válnunk, hogy Istenhez oda mehessünk. Just relax. Egyszerűen csak dőlj hátra. He came to the bottom. Ő a mélyek mélyére. He came onto our level. A leglentebbig, a mi szintünkre. And tonight we can say, thank you, I want to follow you. És ma este mondhatod azt, hogy köszönöm ezt neked, és követni akarlak. Here I am, take me into the dynamics of your blessing. Fogjál és vigyél el engem az áldásnak a körforgásába. It's very simple. Nagyon egyszerű. Finally, a picture from some hours ago. Pár órával ezelőtt Let's készült go ez to a the kép. next one. The next one, this one. Some hours ago, there was a electricity breakdown in Paris. Pár órával ezelőtt Párizsban áramszünet volt. It was interesting. Only some buildings, yes, the Eiffel Tower, and some churches were still lighted. Csak pár épület, történetesen az Eiffel-torony és pár templom kivilágítása maradt meg. For me it was a picture that in the darkness His light is shining. Nekem ez azt a képet tükrözi, hogy a sötétségben Isten világossága ragyog. May we enter even tonight into the wheel of blessing. Hadd lépjünk be ma este ebbe az áldás körforgásba. Let us pray. Imádkozzunk. Thank you, Lord Jesus, that you didn't stay in the heaven, Köszönöm szépen neked, Úr Jézus, hogy nem maradtál a mennyekben, but you came down onto our level. hanem lejöttél a mi szintünkre. Help us to see this better. Segíts nekünk ezt jobban megérteni, meglátni. Open our eyes and hearts Nyisd meg a szívünket és a szemünket. and help us to say yes to a God who is serving. És segíts nekünk igent mondani egy olyan Istennek, aki szolgáló Isten. Who is forgiving, Megbocsát, who is bringing new life
into our life. Aki új élettel ajándékoz meg bennünket. An eternal life. Örökkévaló élettel. Help us to say, yes, I want to discover and be part of the adventure of serving others and being served by you. Segíts nekünk erre a kalandra feliratkozni, belépni, hogy másokat szolgáljunk, és közben pedig tőled kapjunk segítséget. In Jesus' name. Jézus nevében imádkozunk.